Csás, kacok! Folytatjuk a Hogwarts Legacy-t, hogy haladjunk a sztorival, mert ugye fontos, hogy minél hamarabb el tudjuk majd kezdeni a Last of Us-t együtt. Úgyhogy megyünk tovább a főszálon is, meg úgy mindenen is. Itt van Dobby, és éppen megmentettünk egy holdborjút. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. Isztunk egy kis energiaitalt, most kivételesen cukrosat, mert ez volt He kéznél. supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Vissza kell tépnünk a szükségszobájába. Várjátok, hol van ez a söprű verseny? Titkos szobák, igen. És a szükségszobája. Na, oda megyünk mi mostan. A szükségszobájába. Itt van a házi Manó. Mano! There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Itt megint valami átalakítás lesz. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Igen, átalakulunk megint. What exactly did you think of? Aha. A nőmáz a cucc. Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Szerintem valami tágító bűbáj lehet. Aha, You gyanítottam. inside when you're ready. És amúgy ez kurva jól néz ki. Gyerekek, mocskos jól néz ki. Ez mekkora királyság. Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Aha. Oh, your beasts will be Igen. quite comfortable here. Nem tudom, láttátok-e a They'll legendás live állatok és healthy, safe lives. megfigyelésük Perhaps you want to release them. cuccot? Let Na them hát see ez their kb. new Ugyanaz, mint a faszinak a táskájában volt. Igen. Elengedjük mindet most. Ez a holdborjú, ez nagyon cukker. Egy ilyen kész rezervátumot kell itt berendeznünk, úgy veszem észre. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Ja, igenis, hajat Speaking of vágtam. care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Dee can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Igen, mit csinálok vele?
És hogy kell így gyűjtenem ilyen cuccot? Hogy kellene? Ó, értem. Jó, akkor itt megint csak interakciózni kell. És ide be kell rakni a kaját. Okay. Egyé? Kell az a golymó. Hű. Na, ez így faszal. Igen. Téged megetetlek. Téged addig megfésüllek. Egyen meg, hogy daromba, olyan, mint a kesmacska. Azt ki nem neki akartam kaját adni, nem neki. Aha. Na, így faszom. Lényegében akkor, ahogy nézem, megetettem, meg megfésültem őket, akkor utána időközönként újra termelik nekem a I've collected some nyersanyagokat. magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom. Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the Ez very lesz threads a of your clothing, upgrade a making the ruhákhoz. clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. Ja, itt fogunk I'll go tudni experiment upgrade-elni a with the loom ruhám. now. Hozzáadni ilyen különböző szarokat. Igen, megbűvölt szövőszék, jó. De ez viszont meg kéne izé. Az idéző bűbáj. Oké. Jó. Az itt pont jó is lesz nekünk. Igen. Ja, és itt tudunk upgrade-elni. Most, ami rajtunk van, az... Ez van rajtunk most. Aha. Igen. Tulajdonság. Ja, és akkor lényegében most még csak ezeket tudjuk, de... Hú, geci. Az komoly. Rengeteg tulajdonságot lehet majd hozzájuk adni. Hát csak ezt, nem? Ó. Aha. Tehát megvan az, hogy a ruhának mekkora a maximális tulajdonság befogadó képessége. Ennek 2-es, tehát 3-as szintűt nem tudok hozzáadni. That came out nicely. I should show Deke.
Kipróbáltuk, tesómz. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deek suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deek. Aha. Gyerekek, ez így azért már hát, masszívan néz ki, nem? Tehát baker. Oké, mindjárt megnézzük a küldetéseket. Rohadtul szeretnék már megtanulni valami. Arresto, Momentum, meg Flippendo. Lehet, hogy őket meg kéne tanulni. Már csak azért, mert nem tudom, hogy mi által kapom meg egyébként a sötét varázslatokat. Mindegy, először ezt a Sebastianos történetet nézzük meg. Az igen. Világjegy. Tehát odáig repülni tudunk csak. Elrepülünk odáig. Az biztos, hogy egyébként az ilyen Cruciatus, meg átkokat, azt a Rocksporton belül fogjuk megtanulni, úgyhogy ez tudja, hogy nem az a szál, amin nekünk haladni kéne, de elmegyünk és megnézzük. Már ennyire benne vagyunk a dologba. Ha. Várjatok. Igen, ezt a hegységet ezt nem lehet átrepülni, ami érdekes. Meg kell kerülni. Ami furi. Nem, mondjuk ezt nem értem, hogy miért kell megkerülni. Kb. A tetején is van egyébként egy ilyen gyors utazási pont, egy hop pont. Jó, ezt már engedi. Nem, ez sem engedi, bakker. Hát miért geci van? Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Accio! Confringo! My mother, you like heads of lettuce, those mushrooms were. Ne legyél ideges, hülye gyerek. Accio! Confringo! Expelliarmus! I won't rest. Ennyi. Mi van, kis gyerekek? You have Ranrock to blame. Sok cuccos van itt. Revelio. Már gondoltam, hogy itt lesz valami. Aha, az is 3-as szintű volt egyébként, ahogy elnéztem. Találtunk egy másik ilyen fejlesztés, de... igen. Ő az egyik. Kéne vele csinálni?
Aha. Ezeket amúgy még mindig nem tudom, srácok, hogy ezek mire jók. Annyi biztos, hogy szét kell baszni mindent. Revelio. Oké. Revelio. Nem látok többet. Létezik, hogy még több van. A szarból. Bocs, srácok, csak közben figyelem a kutyumuttyot, mert nálunk meg itt kutyavészhelyzetek vannak, kőkeményen ott van. Not so tricky after all, Merlin. Aha, még 2 ilyen próbát kell teljesíteni. Nálunk egyébként most olyan van a kis kutyával, hogy éppen álterhessége van. Azt hiszi, hogy szült, de közben meg nem. Ez ilyen... Hát nehéz dolog, mert keresi a gyerekeket, ugye, a kölykeit. Ugye be vannak gyulladva a tejmirigyek, meg hasonlók, de... Hát sajnos nincsen neki. Ugye nem volt vemhes, nem volt ülés, meg semmi. Csak hát ugye ő ezt érzi, hogy neki most kellene, hogy legyen. Mi telt meg? Felszerelés. Okay. Valami megtelt, srácok. Ebben semmi nincs. Aha. Jó, ezt megsemmisítjük. Azt nézem, hogy összességében nézi egyébként a cuccokat. Ezt majd a szükségszobájába tudom azonosítani. Hát nem úgy van, hogy lehet nálunk 20 kesztyű, meg 20 ez, 20 az, hanem mindenből egységesen 20. Aj, az anyámat. Rohadt nagy kerülőt kell tenni így a játék miatt egyébként. Itt már enged. Furcsa, mindjárt megnézem, ha leszállok róla, akkor se enged be. Úgyhogy lényegében igazából ez a pálya széle. Jó rohadt büdös kurva kibaszott messze megyünk egyébként. Az mi? Oh. Gyere csak ide! Incendio. You've one less follower run. Na, megbasztuk őket. Igen. Most ott mi az? Kéne találni amúgy még egy ilyen Merlin próbát, nem? Már csak a... mihez tartás véget. Na, itt van egy ilyen... Akkor ezt ki is nyitjuk, és akkor ide már tudunk majd hoppanálni. Várakozás. You made it. Pedig tudod, hogy tőle fogjuk egyébként megtanulni a izét. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over Az there. ilyen átkokat tudod, hogy Mardekárostól fogjuk My uncle megtanulni. Solomon is a former Aura and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Oh. Miért nem lehet repülni?
Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister Yeah, should be you did. just inside. Ha belépünk. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Komoly gondok vannak, gyerekek. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Semmi para. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. That Please, boy Tara. will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your Hát faith ez in meg lényegében Sebastian is igazából misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Hát Especially nem tudom, Sebastian. srácok. Lényegében most az, hogy próbálkozik meg mindent, tehát mi baja lehet a lánynak attól, hogy próbálkozik. Not what he wants to do. Próbál segíteni neki, meg próbálja megmenteni. Szerintem amúgy ebben semmi rossz dolog nincs, hogy túlreagálja a faszi. I hope you remember what I've said. Good day. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Hát azt gondolom, ja. Na akkor most beszélünk a Csajszival is, azt megnézzük, hogy neki mi a Are you all right? véleménye. I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. Van egy olyan sonda gyanúm, srácok, hogy azt fogjuk most keresni, hogy hogyan bírjuk visszafordítani a Csajszinak az átkot. De tuti megoldjuk. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring.
Szerintem valamit kitalálunk amúgy. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. Bocs, It kacok. has changed her entirely. I miss my Jön sister, a tavasz. and I'm going to get her back. Vagy már az van. Vagy Come ez with már me. nyár, nem I tudom. need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Jó, de akkor menjünk, more. Na, gyerünk. All the debris What you'll picture? see from whatever's going on at that abandoned estate. Expelliarmus! They've been Accio! digging for something. Descendo! Gyakorló bábuk, gyakorlás sose árt. Szerintem amiért segítünk a On that srácnak, plateau is where they cursed Anne. This way. szerintem azért fogunk majd tőle különböző bűbájokat tanulni, mert az előzőt is ő tanította, ami... longer are we expected to dig for this rubble? Ranrock knows what he's doing. Gyertek csak I wanna ide, be a part of it. csövesek. Dead wizard in my book. Confringo. Afraid to fight? Accio. Is that the best you can do? Descendo! Expelliarmus. Accio. Itt azért vannak egy sárga tálla. Várjátok, az hogy is lehet azt a csövest megbaszni? Ezzel? Confringo. Aha, azzal bizony. Accio. Expelliarmus. Vannak ám egy sárga tálla. Hespicsába. Mit csinálsz? I won't rest. Expelliarmus. Accio. I will make you pay. Hát, mint a bidösztalt You've úttét made basztuk. your last mistake. Aha, ennek már lila ez a cucc rajta. Confringo. Weak human. Expelliarmus. Hoppá, azt észre se vettem azt a szart. Accio. De csak ide. Descendo. Incendio. Levioso. Defendo. Accio. I won't rest. Szétcsapunk mindenkit. Incendio. Levioso. Accio. Egy komoly fight megy most, gyerekek. I confess. That was a Ez bit már more than I masszívabb bargained csata for. volt. I tried to warn Itt azért voltak becsülettel. De nem sérültünk meg egyébként. Ezért még nem is használtuk. Tök jó az a hang. Be kéne loopolni. Csinálni belőle valami jó kis izét. Na mondjad, tesóm. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? Igen. My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs,
but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. Aha. The loyalists are Tehát everywhere, but they do lényegében nem seem to be tudják, hogy spending a milyen lot of átok time kapta here, el. and it's De likely ugye mivel, they're hogy hiding something. And átok, at így Brookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for Revelio. ez egy nyom volna? Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. I've heard vannak ilyen- that dig sites like these are popping up everywhere. Ilyen csákány, meg minden szar. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio. Aha, megyünk följebb. Itt is vizsgálódunk. Jó, mert csomó cuccot is találunk közben, meg pénzt. Nekem kéne 5K a új seprűre. Itt egy kút. This well looks familiar. Miért is meg? Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Oda is be kéne jutni valahogy. Hát de nem itt. Ja, itt. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Érdekes, ideig még nem tudtunk meg többet, mint amit This house akartam. did belong to a Hogwarts professor, hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Ó, tényleg, Her name a gonosz was Csajci. Isidora Morganart. Vagyis aki nem She volt was gonosz, one of the de keepers. szerintem az keepers, lesz. Like in Quidditch. And you found a pensive in the library. I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. Hát If nagyjából. I didn't know you, I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Revel. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Why bother blocking us? Aha, már nem tetszik, hogy le kell menni a pincéibe. Here, worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Ezt valószínű még a Csajci írta gyerekként. A journal entry of Isidora's. I should hold on to this. Seems these journal entries are from Isidora's travels. Arra még... Revelio. Arra még van valami, nem?
Jaj, ez az a izé... Hú, várjatok csak, van nálam egy ilyen. Lumos. Aha. Hát Potterből emlékeztem rá. Hogy ez az a növény a... Ördöghurok, vagy valami ilyesmi. Nem szereti fényt. Alapít. Oh, You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. még majdnem a mondókára is emlékszek, srácok. Gyilkos újjú lény, de futha, rásüt a fény. Vagy valami ilyesmi. I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you weren't telling me everything. Ancient magic. What does that even mean? I'm not entirely sure, but the Keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it. I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be floored. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Elég kritikusan áll hozzá a gyerek I'm tempted to hold ez my a Lumos. dologhoz. Ennyi. Belépünk a kriptába. A kedvenc helyem. Ott szoktam sörözni. Konkrétan. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Az kom. Why hide a triptych here? Seems as if... Revelio. Hogy A kell? note. Let's have a look. Uha. Igen, ebből nem értek semmit. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the Keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Nem, tuti egyébként, hogy azzal a csajcival That lesz doesn't mean it's not valami. ancient magic. Aki gyerek volt és meghalt a tesója. Tuti. Biztos vagyok benne. Perhaps this triptych will lead us to answers. Szerintem, ha tippelnem kéne, próbálja feltámasztani. But now I need to see Okay. Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that apparently... Meg, ugye Salazar már Slytherin egyszer secret scriptorium találkoztunk here a in Hogwarts. halál You erekének did a not. szimbólumával. Sounds worth looking into. Hogy lehet, Any idea hogy where keresi in the a castle? feltámadás No kövét. idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Egy ilyen jó átokkal jelentkezzél már majd. Tesóm. Várjál.
Várjatok, ebbe volt valami, csak megtelt a felszerelés hely. El kéne menni eladni ezt a sok szart. Ezt kidobjuk. Csak azért akarom, mert franc tudja, hogy mi van ebben a szarba. Bunyós kesztyű. Az fontos. Ah. Az mi menő. Nem értem, hogy a háló sapka az miért... Na mindegy. Erre el kell mennem? Ja, meg... Ja, értem. Tehát látjátok, srácok, kurva jó, hogy elmentünk megtanulni ezeket a Wingardium Leviosa-t, meg ilyesmi, mert konkrétan van olyan küldetés, ami ez követelmény, hogy valami meg legyen tanulva. Ez a holdas ember. Hát, elmegyünk a asztronómia órára. Az a tuti. I think I'll miss you. Really? I shan't miss you. Ezekkel még mindig nem tudom, mit kell csinálni, srácok. Értem csak. Levioso! Ó! Várjatok már! Most már tudom, mit kell csinálni vele, csak úgy próbából kipróbáltam. Mert ilyen mozgathatónak tűnt. Itt van a szükségszobája. De most nekünk nem kell bemenni. Jellemes, kellemes, szellemes, az csak én vagyok magam. Hey! Várakozunk. Örülök. Mocskos jól néz ki ez a cucc. Is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Egyébként tök fura, mert itt lényegében nem nagyon találkozunk olyan emberekkel, akik ilyen, mit tudom én, parasztok lennének. Professor Shah. Astronomy is not Ez az Aladdin bógyütt. You won't find the mysteries of the cosmos Igen. charted out on your palms or Ahhoz at képest, the hogy ki van bottom of baszva the nénye, nem? Alas, the heavens Betömegeld a remain biotektől. starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Fura egyébként, hogy lényegében Mardekárosok, meg Gryffindor, meg Hugrabug, meg Holluál,
with Mr. Takar. Mindenki jóban van lényegében. Nincsenek különösebben parasztok, csak hogy az interakció... I can adjust that for No, you. Nem no, fel. bring it into focus on your own. Hát szerintem itt nekünk kell. Igen. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. De miért? Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Da. Hello, my name is Vladimir. Dismissed. Mondjuk nem tudom, hogy a csillagászat az nekünk hogy lesz. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy Hát igen, ja, Hello, Amit. úgy is beszél egyébként, mint valami arab. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Adja That's csak very ide. kind of you, Persze. Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you Persze. have. Fingom It's nincs, only miről the beszélsz, pinnacle tessék. of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Jesus! Nem értem a... Good that did. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? It's a dog, isn't it? Nem értem, hogy miért akar tőlünk mindig mindenki valamit. Levioso. De nem erre meg a tűz kell. Ha? Igen. 15-ből 15. Ezzel mit értem el? This was his old telescope. Looks practically brand new. Ó, bakker! Ó, várjatok csak! Jó, én ezt most nem tudom mi volt benne, de nem akarok törölni semmit. Tehát a Merlin próbáival azzal fog nőni a tárhelyem. I have Az the Jeep. telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective Lényegében stargazer a third-rate lunar 5-öt scope, megcsináltunk a 6-ból, úgyhogy még egy kéne. but there is Egy olyat majd keresünk is. something else. Csak azt hiszem, hogy what is it? elfogyott a májvám, Remember úgyhogy those azt majd astronomy cables Shaw was going on kéne about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. májvát. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we Pamukuszma could use it to find tojások. hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Attól nem hangzik izgalmasan. All right, I suppose I can go with you. I hope it's worth it. It will be. Trust me, I have read practically everything there is to read about this. It should be brilliant. Shall we? Én úgy emlékszem rá egyébként, hogy arabokkal a sötét erdőbe menni annyira nem célvezető. The table is on a castle wall ahead.
Look for a stone platform. Főleg úgy, hogy nem is Something that ismered. doesn't quite belong. We'll know it when we see Mindegy. it. Onwards we go. Some say the locations of the Nekem is tables van ám were olyan. originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Jó, van, menjél már! Happy to be here. It is good to be around from Örvendetes now and then. felfedezni csillagásztársammal. Hát menj It's már not picsába, that olyan creepy buzi out vagy? here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Ja, egyen meg a szívedet. Koszos. Igen. Confringo! Azt ott More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? lehetséges. Oh no, not this close to school, Amit. I think you should do the honors. The constellation should appear near the center of your view. Várjatok. Meg lesz az, így lesz. Aha. Ez a hárfa csillagkép? I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Annyira jó. Whatever you say, Amit. Whatever you say. Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. Gyerekek, ebben a játékban kurva sok minden van. Tehát ugye annyira összetett lett, hogy fogjál állatot, csináld a szükségszobáját, de csináljál potion-t magadnak, meg fejleszd a varázslataidat, meg tanulj meg varázslatokat, meg menj el csillagásznak, meg menj el Quidditch versenyre, meg durangassál lufikat, meg győzd le ez, de közben vidd a főszálat is, meg minden. Azt a kurva, hogy ebben a játékban mennyi szart belebírtak tuszkolni. Komoly. Egyébként. Tehát, Jesus. Mondjuk ez a csillagászati emelvény, ez engem annyira valahogy úgy nem fog meg különösebben. Úgyhogy most mi a genyónak menjek amúgy ilyen helyekre? Jó, lehet kapunk érte valamit, ha arra járunk valahol, ahol jelezni fogja, hogy van ilyen, akkor ott oké. De csak úgy, hogy nekiálljunk ezeket keresni, az biztos, hogy nem. Egy izét akarok... Ja, ez mind Merlin próba, hát menj már a picsába. Hol tudok venni ilyen szarokat? A izéba? Szerintem itt. Májva levelet kell venni. Mert nincsen. Ja, meg el is adjuk a szar cuccokat, ami már nincs. Does it get any more Túl sok cozy helyet than foglal Hogsmeade? egyébként. What will I do without her? Hívd napotja, uram. Come on in. Májva levél. Right. Oh, yes. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Ja, hát ezt eladjuk, mert nem veszek fel buzit szemüveget, ezt még inkább. Ő kisebb szintű, ő megint csak kisebb szintű, ő kisebb szintű. Nem? Hát ő magasabb szintű, őt nem adjuk el, őt igen.
39, 39, 17, 18. Oké, őt vegyük el. Ő is elment a picsába. Ó, krakenes kabát. Föl se vettük. Hát azt nem No adjuk one el. can say I don't keep a stacked shelf. De viszont a felszerelések közé benézünk, és átvesszük a krakenes kabátot. Akó anyja. Jézus ereje. Meglecseréljük a sálat. Oké. Jó, és kinézett módosítása. Ja nem, az rendben van. Ezt visszarakjuk erre. Igen. Csukja fel. Ezt meg visszarakjuk erre. Így. A csukját most csak azért veszem föl, srácok, mert egyszerűen nagyon gáz a izé. Ez kell nekünk most. Nem? Aha. Ez jó. Ez is jó. Tök jó. Na most két tök fasz a dolgot tanultunk meg. Innen viszont most ki kell mennünk. Take your time looking about. A sima birkát nem bírok befogni. Azt a bölényt azt meg kellett volna próbálni amúgy ott a izénál. Mindjárt megnézzük a térképen, hogy hol van Merlin próba. Itt pont van is egy. Az a baj, hogy csak kettőt bírok megcsinálni, mert 2 májva levél van What do nálam. you have in store for me this time? Viszont már ezzel elvileg növekedni fog a... Hát nem tudom. Ezzel mit kell csinálni? Revelio. Confringo. Expelliarmus. Levioso. Defender. Lumos. Reparo. Ez érdekes. Fogalmam is, mit kell csinálni, srácok. Még ezt megpróbálom. Incendio. Ja, tehát nem tűz kell neki. Azt tudja. Na, ízét még bebírom rakni. Leviósát. Ezt a dermesztő cuccot. Wingardium Leviosa. Glacius. Ha izé lenne benne. Egyébként hol? Lumos. Ó, genyó! Látjátok, hogy mekkora geci ez a játék? Aha. Ott van az utolsó adag pillangó. Ha azt is berakjuk, akkor elméletileg... That's that. Settled. Ja nem, 5 van meg a 6-ból ezzel.
De nem baj, mert egyet még pont megbírunk csinálni. Úgyhogy nincs para. Oké, hol van a második sztár? Onni. Na, menjünk csak oda. 300 méternyire van a Merlin próba. Még azt megcsináljuk, aztán elvileg azzal tárhelyet is növelünk. És tárhelyet biztos. Ami nem árt, mert... Could it be a Merlin trial? Mondjuk nem tudom, hogy ilyen varázserőt, meg ilyeneket fog-e... Igen? Revelio. Hol van még itt ilyen cucc? Ti láttok még? Ti semmi? Igen? Gyűjtünk egy kis holdkövet. Aha, jó, megvan. És akkor így megvan a 6. Igen? Semmi újongás, vagy valami, hogy mi változott? Ugye megnézem. Ugye megnézem, genyó. Elterelés. Ezt nem értem, srácok. Konkrétan nem nőtt semmi. A tárhely is ugyanakkora. Pedig meglett a Merlin próba. Na mindegy, leszállunk szépen ide. Na és srácok, innen fogjuk folytatni a következő alkalommal. Nézzétek meg ezt is, meg a többit is. Ha tetszik, akkor lájkoljátok, ha nem diszlájkoljátok. Iratkozzatok fel így is, úgy is, mert ezt szeretném. És tartsatok velem a következőnél is. Szevasztok!